Hello mindenkinek, üdvözöllek itt a csatornámon. Én Barbie vagyok, tartsanak velem, most bemutatom nektek az arcápolási technikáimat, illetve mi a rutinom. Hát először is levesszük a szemüveget, megfésülködünk, illetve nem is, most nem ezzel kezdem. Inkább megmutatom nektek, hogy miket szoktam használni. Használom a Nivea arckrémet, használok micellás vizet, ami Garnieres. Fel fogom rakni a pillát, alapozni fogunk, és ennyi kb. Az arcápolási rutin szerintem azért nagyon fontos minden lánynak, illetve nőnek, asszonynak, férjnek már, nőnek, mert igazából aki törődik a külsejével, sokkal többet tud mutatni abból, mint ami valójában takarásban van. És nagyon fontos az, hogy jól nézzünk ki, szóval. Félrakom a szemüveget, előveszem a kis pattakarongomat. Egyébként vettem most ezt a szenzitív izét, úgyhogy ezzel is így megpróbálok együttműködni, hogy a tegnapi smink, meg ilyesmi nem maradjon fenn. 100% biztos vagyok benne, hogy ez leszed minden szennyeződést az arcunkról. Látjátok, már is tisztább. Szoktam rendelni Temuról egyébként, és nagyon jó dolgokat szoktam rendelni. Igazándiból nem is olyan drága, de nem is az a nagyon nagy kínai minőség, tehát tök jó. És akkor most jön a micellás víz, itt mutatom nektek ilyenni. Így szépen. Így. Egyébként mindenki kérdezi, hogy természetes barna a bőröm, vagy eljárok szoliba. Igen, természetes barna, és ezért le is szóltak már egy párszor. De nekem ilyen a természetes bőrszínem. Ilyen barna. Akkor most jön a Nivea krém, ami nálunk családi hagyomány szinte, de el vagyok zsibbadva. Oké, ez is megvan. Ezt használtam. Akkor most jön az alapozó. Látjátok, egy kis masnit rajzoltam. Hát én ezt igazából, ez is Temuról van, ezeknek. Így, és akkor így ezzel egy eldolgozgatom. Mondtátok, hogy szoktatok kérdezni tőlem arcápolási technológiákat, hogy én miket használok, mire és hogy. Hát én ezeket. Majd ezt Gabriella, majd sógornőm felrakja a szemvillát, mert ő kozmetikus, és ő jobban fel tudja. Eddig így néz ki az arcom, bár most ki vagyok pattogva. Amit még szoktam használni, az a szem, ez is kell majd, mert ez
meg ez. És ez. Ez a szemkörnyék ápoló DM-ben kapható nagyon kis olcsó eszköz. Ha nem aludtad ki magad, ha fáradt vagy, ha tényleg annyira vagy, hogy hú, már tényleg nem tudsz magaddal mit kezdeni, akkor ezt ajánlom, hogy ez nagyon jó. Ez tényleg annyira eltünteti a karikákat. Most jön a szemöldököm, amit már igencsak ismét megint ki kell szedni. És annak ma lesz a napja. Oké, ez meg lenne. Most jön a szemszorúba, amit ide alulra. Csak így ilyen finoman. Így. Szemhéjvonal. Hát erre kíváncsi vagyok, tegnap vettem. Hát ez nem tudom. Hát ez furi. Hát ez nem az, amit vártam. Ez nem az. Ez nem az a jelenet. Mármint, hogy ez az a jelenés. Csak hogy, na, hogy nem tudom vele szépen kihúzni, pedig ez olyan professzionális, hogy az csak, na. Oké, ezzel meg vagyunk. Most jön a szám. Még csúnyább lettem. Na jó, nem csak vicceltem. Ez is megvolna. Most jön rá egy kis szájfény. Szempillaspirál. És kész is igazából most jön a hajam, amivel nem tudom, hogy mit kezdjek igazándiból. Az a tervem, hogy... Ja, a highlighter, aztán nem felejtsem. Úristen, hogy néz ki a hajam? Jesszusom, hát ez katasztrófa. Na, a highlighter. Így. Jaj. Arra gondoltam, hogy mivel
elég rövid a hajam, így csak csinálok egy olyat, hogy itt ezt a kis részt, meg ezt a kis részt, itt valahol összegumizom. Valahol, ahol a kettő összeér. És akkor így fogom, és így átizélem rajta, tudod? Tudjátok. Másik irány. Így valahogy. Ezt majd mi pirossal. Úgy csak simán így egy izét. Így. Így milyen már? Így sokkal jobb. Menőbb. Hát ennyi lett volna a kis videóm. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok. További szép napot mindenkinek, és majd lesz még ilyen haul videó is.